Sziasztok! A mai teszt alanya egy média lejátszó, egy Magyarországon kevésbé ismert márka, név szerint a Jugos AM6B Plus modellje, aminek a legfőbb érdekessége, hogy támogatja a Dolby Vision Dual Layer lejátszását, tehát képes megjeleníteni a mell és fel adatokat is különböző konténerekben. Maga a készülék elég kicsi, szélessége és mélysége egyaránt 117 mm, a magassága pedig 18,5 mm. A készülékház teljes egésze fémből készült. A tetején található a Jugos logó, középen egy állapotjelző LED-del. A lejátszó hátulján találunk egy darab RJ45-ös gigabites Ethernet csatlakozót, 2 darab USB 2.0-át, egy darab HDMI 2.1-es csatlakozót, egy optikai kimenetet és a tápcsatlakozót. Jobb oldalon található egy AV kimenet, egy jack csatlakozó, a microSD kártyaolvasó, egy darab USB 3.0, ami OTG képes, és egy USB 2.0 csatlakozó. Bal oldalt pedig a leszerelhető antenna csatlakozói és a bekapcsoló gomb található. Alul pedig a maszkrom gomb, illetve a reset gomb kapott helyet. A távirányító jól illik a kézbe, méretének hála nagyon könnyű, csak a legszükségesebb gombok találhatóak meg rajta, amelyek gumírozottak. A MediaBox-szal Bluetooth segítségével kommunikál, mindezt nagyon gyorsan teszi. Rendelkezik külön dedikált gombbal a légegér be- és kikapcsolására, valamint a hangalapú vezérlésre, ami meglehetősen jól működik. A jobb felső sarokban található gomb pedig betanítható másik készülék egy adott funkciójára, mint például a be- és kikapcsolás. Bekapcsolás után megjelenik az M-Logic logó, utána pedig a Jugos logó, ezek után a főképernyőn találjuk magunkat. A teljes bútolási idő 30 másodpercet vesz igénybe. Launcherből előre telepítetten kettőt kapunk. Az egyik a Jugos Launcher. Ez kifejezetten MediaBoxként való üzemeltetéshez ajánlott és a távirányító használatára van optimalizálva. A Jugos Launcherben kategóriákba rendezve találjuk meg az appokat és a beállításokat. A kategóriák sorba rendezhetőek, átnevezhetőek és természetesen új kategóriák létrehozására is van lehetőség. Az alkalmazásokat hozzárendelhetjük a kategóriákhoz. A felhasználói felület is testre szabható. Lecserélhetjük a háttérképet, különböző témákat telepíthetünk fel, és ezeket is testre szabhatjuk. Felfelé pöccintéssel előhozható a navigációs sáv, míg lefelé pöccintéssel a vezérlőpult sáv. A Launcher 3 lényegében egy hagyományos Android kezelőfelület annak az összes tulajdonságával. Természetesen ez is használható távirányítóval, de ebben az elrendezésben már nagy hasznát vesszük egy egérnek. Az asztalra appokat és widgeteket helyezhetünk ki, a gesztus vezérlés is működik. Összegezve a menürendszer és maga a MediaBox nagyon gyors, az alkalmazások közötti váltás nagyon gördülékeny, minden gyorsan elindul, akadásnak nyoma sincs. Androidhoz mérten is rengeteg lehetőséget kapunk a készülék beállítására. Kiválaszthatjuk a preferált felbontást, a színteret, a bitmélységet. Hasznos funkció a felhasználói felület felbontásának a zárolása 1080p-re. Lehetőség van változtatni a képernyőnek a méretén, bár ennek sok értelme nincs. A MediaBox rendelkezik beépített képernyő elforgatás funkcióval, ha netán valakinek szüksége lenne rá. Hatalmas pluszpont, hogy a HDMI CEC funkció teljes mértékben testre szabható. Kibekapcsolhatjuk a funkciót, és ezen felül még azt is kiválaszthatjuk, hogy mely funkciókat szeretnénk használni. Beállíthatjuk a HDR-SDR, illetve az SDR-HDR konverziót is. Két Dolby Vision mód közül választhatunk, az egyik a Low Latency mód, amikor a box maga végzi a dekódolást és a dekódolt anyagot továbbítja a megjelenítő felé, a másik opció pedig a teljes Dolby Vision támogatás, ekkor a megjelenítő végzi a dekódolást. Ha engedélyezzük a Dolby Visiont, akkor a készülék speciális képmódba vált, és ekkor csak a felbontás és a frissítési frekvencia állítható be, az összes többit automatikusan állítja be a készülék. Ha kicsinek találjuk az egér mutatóját, azt is megnövelhetjük, és testre szabható az egér sebessége, valamint hogy a jobb egérgomb visszafunkcióként működjön-e. A hangmenüpont alatt beállítható, hogy a HDMI-n, optikán vagy USB-n keresztül szeretnénk kiküldeni a hangot, valamint a legfontosabb beállítás az, hogy megadhatjuk, hogy milyen hangformátumot küldjön tovább érintetlenül a box az audiorendszer felé. Ugyanis képes érintetlenül továbbítani a DTS-X és Dolby Atmos hangformátumokat is. Lehetőség van rootolni a készüléket, itt is többféle mód közül választhatunk. Használhatjuk Samba szerverként a MediaBoxot, és lehetőség van kliensként csatlakozni NFS és CIFS fájlrendszerekhez is. Nagyon fontos beállítás a videó lejátszási opciók. Ezen belül is a legfontosabb, hogy beállítható, hogy a videó frissítési frekvenciájához állítsa a megjelenítő frissítési frekvenciáját a kadencia helyes lejátszás érdekében.
Lehetőség van aktiválni különböző képjavító algoritmusokat és beállítani a kép paramétereit, de ezeket jobb kikapcsolni. Jópofa dolog a Hardware Monitor opció, aminek bekapcsolásával különböző információkat tudunk megjeleníteni az erőforrások használatáról. Például megnézhetjük a processzor hőmérsékletét és terheltségét, a hálózat kihasználtságát, a memória állapotát, az aktuális felbontást és színteret, a képfrissítés gyakoriságát, stb. Ezek a kategóriák szabadon kibekapcsolhatóak attól függően, hogy mire vagyunk kíváncsiak. A készülékhez csatlakoztatott kontroller gombkiosztását is testre szabhatjuk. Lehetőség van saját scriptek futtatására a készülék bekapcsolásakor. Kibekapcsolható a navigációs sáv és a státusz sáv is. Az immerzív mód bekapcsolásával ezek elrejthetőek, viszont ha kellenek, akkor gesztusvezérléssel előhozhatóak. Beállíthatjuk, hogy az éppen futó alkalmazások milyen elrendezésben jelenjenek meg a multitask ablakban. Még az USB portok tulajdonságai is teljes mértékben testre szabhatóak. Az energiaellátásnál beállíthatjuk, hogy kikapcsoláskor a rendszer teljesen leálljon vagy csak alvó állapotba kerüljön. Lássuk magát a hardvert. A CPU 64 bites M-Logic S922XJ, mely egy kétmagos ARM Cortex A53 1800 MHz-es és egy négymagos ARM Cortex A73 2200 MHz-es egységekből áll, így a teljes CPU magjainak száma 6. A GPU pedig az ARM Mali G52-es, OpenGL, ES 3.2 és Vulkan API támogatással. Memóriaként 4 GB LP DDR4-et kapunk, ez nagyon nagy előny a többi Mediaboxhoz képest, ugyanis általában ezek csak 2 GB memóriával rendelkeznek. A belső tárhely mérete 27 GB, amelyből első bekapcsolásnál 25 GB áll rendelkezésre. Kapunk egy beépített Bluetooth 5-ös modult. A box tökéletesen működik Bluetooth-os billentyűzettel és egérrel, a saját vevőjüket használva. Nagyon stabil a kapcsolat, egyetlen kihagyás és jelvesztés sem tapasztalható. Kapunk egy Wi-Fi 6 szabvánnyal rendelkező dual-band képes Wi-Fi modult, ami támogatja a 2,4, illetve az 5 GHz-es üzemmódot is. Az operációs rendszer pedig Android 9 Pie. A specifikációkból jól látszik, hogy egy igen erős hardverrel van dolgunk, mely játékok futtatására is alkalmas. Elérkeztünk a teszt legfontosabb részéhez, a média lejátszási képességekhez. Alapértelmezetten a Movie Player alkalmazás található meg a készüléken, de a lehető legszélesebb kompatibilitás érdekében feltelepítettem a Kodit, a Vemu Player-t és a Plexet is, hogy valós képet kapjunk arról, milyen formátumokkal birkózik meg a Jugos AM6B+. Kezdjük a legfontosabbal, mégpedig a Dolby Vision képességekkel. A box nagyon nagy előnye sok másik média lejátszóval szemben, hogy valóban képes a Full Enhancement Layer lejátszására is, legyen szó akár single track vagy dual track anyagokról. És valóban a box könnyedén megbirkózik ezen tartalmak lejátszásával, legyen szó akár MKV, MP4 vagy TS konténerről. Ezen a teszt videón láthatjátok, hogy valóban felhasználja az Enhancement Layeren található anyagot, ugyanis a színes főkép mögött megjelenik az Enhancement Layeren található videóanyag is. Ha nem így lenne, akkor most csak egyszerű színeket látnátok a képen. Mindenféle kombinációt kipróbáltam, többek között a Single Track Dual Layer-t, a Dual Track Dual Layer-t, és minddel könnyedén megbirkózik az AM6B+. Annyi trükk van a dologban, hogy a lehető legszélesebb file formátum támogatása érdekében nem hagyatkozhatunk az előre telepített Movie Player alkalmazásra, szükségünk lesz még a Plexre és a Vemu Playerre is, de ezért cserébe nem fogunk találni olyan Dolby Vision anyagot, amit ne játszana le megfelelően a készülék. Ez alól kivételt képeznek a Dolby Vision-ös BD izók, amelyek lejátszása jelenleg nem támogatott. Dolby Vision Low Latency, vagy más néven Player LED módot használva YUV422 12 bit a kimenet, míg teljes Dolby Vision, más néven TV LED támogatást választva RGB 8 bit, aminek így is kell lennie az RGB tunneling miatt. Táblázatba összeszedtem a tesztelt Dolby Vision anyagokat, feltüntetve a kódolást, a konténert és a használt Dolby Vision profilt is. A Mediabox támogatja a HDR10 és HDR10+, valamint HLG szabványokat is. Itt sem találtam olyan anyagot, amivel meggyűlt volna a baja, minden tökéletesen lejátszik. A metaadatokat is szépen felismeri és továbbítja a megjelenítő felé. Egy HD Fury Vertex 2 segítségével analizáltam a jelet, és ti is láthatjátok, hogy megfelelően kezeli a metaadatokat. Például a Jumanji következő szint 4000,
illetve 0,5 nitre lett masterelve, a Max CLL 6248, a FOL pedig 902, a szintér pedig DCI-P3 D65 színhőmérséklet mellett. Az utazók esetében a Max CLL 1529, a FOL pedig 380. A kiváló Spears & Mansell tesztlemez pedig BT2020 szinteret használ 4000 és 1616 Max CLL, illetve FOL mellett. A HDR10 Plus anyagokat is kiválóan dolgozza fel a készülék, és továbbítja a dinamikus metaadatokat. Dolby Vision esetében is tökéletesen használja fel a dinamikus metaadatokat. A HLG videókat is problémamentesen játsza le. Nyilván az SDR anyagok sem okoznak kihívást. A frekvenciaváltás és a felbontásváltás is tökéletesen, és ráadásul pillanatok alatt működik. Az összes fontos hangformátumot támogatja a box, beleértve a DTS-X-et és a Dolby Atmos-t is. Ez is tökéletesen látszik a HD Fury Vertex 2 segítségével, valamint az erősítő kijelzőjén is. Egy szóval szinte lehetetlen zavarba hozni a készüléket, még a nagyon nagy bitrátával rendelkező videók sem okoznak gondot, mint például a Jellyfish, aminek bitrátája 110 megabit per szekundum. Igaz, hogy a 400 megabit per szekundumos Jellyfish anyagot még lejátsza a készülék, de itt már észrevehető a túl lassú megjelenítés. Ismételten táblázatban láthatjátok a tesztelt anyagok egy részét, és azt, hogy milyen file formátumokat, kódolásokat és konténereket támogat a rendszer. Csak 2 fájlt találtam, aminek a lejátszása nem sikerült, az egyik a Bieber Grammys videó, ami TS kódolású és 35,5 megabit per szekundum a bit sűrűsége, a másik pedig a Strobe Scientists HDR10-es videó MKV konténerben ProRes kódolással, bitrátája 460 megabit per szekundum, ez pedig nagyon akad. Az AVI fájlokat viszont gond nélkül lejátsza, például a Kodi segítségével. Számomra nagy hiányosság, hogy a 3D izókat semmivel sem sikerült lejátszanom, valamint a FramePack 3D-t sem támogatja a rendszer, tehát a 3D lejátszás csak half SBS és half OU tartalmakra korlátozódik. Egy szóval összefoglalva, a média lejátszási képessége majdnem kitűnőre vizsgázott, szinte minden tökéletesen lejátszik a kis Jugóz AM6B+. Ha már a tökéletességnél tartunk, megnéztem, hogy mennyire nyúl bele a képbe a lejátszó, és nagy megelégedéssel tapasztaltam, hogy majdhogy nem bit perfekt a kimenete, csak nagyon minimális eltérés tapasztalható egy referencia szintű mintagenerátorhoz képest, és ez a pici eltérés lehet akár mérési pontatlanság is, úgyhogy itt csillagos ötösre vizsgázott a készülék. A HDR-SDR konverzió sajnos hagy bőven kívánnivalót maga után. HDR-SDR konverzió esetén a képe fakó, színtelen, kontrasztalan, ha ugyanazon film SDR verziójával hasonlítjuk össze. Egy szóval, akinek nincs HDR képes megjelenítője, annak a tartalmak SDR verzióinak beszerzését ajánlom. Az előre telepített YouTube alkalmazás problémamentesen működik és támogatja a HDR tartalmak lejátszását, valamint a 4K felbontást is. Jelenleg 300 megabit per szekundumos neten van itthon, látható, hogy Wi-Fi-n és kábelen keresztül is simán hozza az értékeket a box, és a mérési eredmény bizonyítja is, hogy gigabites LAN porttal szerelték fel a lejátszót. 3D Markban, a Slingshot benchmarkban 1656, míg az Extreme változatban 1191 pontot ért el a készülék. Geekbench 5-ben, single core-ban 286, míg multicore-ban 958 pontot ért el. A magyar fejlesztésű kiváló GFX Benchben a következő eredményeket kapjuk. A belső tárhelyre történő írás sebessége 59,96 MB per szekundum, míg az olvasásé 124,6 MB per szekundum. A RAM sebessége 5090 MB per szekundum. DRM infóval megnézve jól látható, hogy csak L3 szintű védelemmel rendelkezik a box, így a streaming szolgáltatók többsége hivatalosan jó esetben is csak SD felbontásban érhető el, vagy egyáltalán nem is telepíthető. Az erős hardvernek hála könnyedén megbirkózik a játékokkal is, többek között az Asphalt 9-et és a PUBG-t próbáltam ki rajta, melyek röccenésmentesen futottak.
Böngészésre is kiválóan alkalmas a készülék, és hála a sok RAM-nak nem okoz gondot egyszerre több lapnak a kezelése sem. Számomra nagyon nagy meglepetést okozott a Jugos AM6B Plus modellje, ugyanis személyében az egyik legsokoldalúbb, legerősebb médialejátszót kapjuk, amely szinte minden formátumot gond nélkül lejátszik, valamint a legnagyobb fegyverténye, hogy rendelkezik teljes értékű Dolby Vision támogatással, és mindezt több, mint baráti áron kínálja. Bátran ajánlom mindenkinek. Ha tetszett a videó és szeretnétek több ilyen tartalmat látni, kérlek iratkozzatok fel a csatornára és osszátok meg. Sziasztok!